Az MLS megyei igazgatósága úttörő szerepet vállalva 2013-ban az országban elsőként indított el 9 csapattal a megyei szintű futsalbajnokságot, amely népszerű lett mind a csapatok, mind a szurkolók körében. Szabolcs-Szatmár-Bereg megyét országos szinten az NB1-ben a Nyírgyulaj, az NB2-ben a Csenger képviseli a sportágban, a jövőben pedig a két osztály alatti regionális bajnokságban szerepel majd 7 szabolcsi együttes. A Magyar Labdarúgó Szövetség nagyon komolyan veszi a futszál szakágot, és kitűztek egy pár éves tervet, hogy felzárkóztassák a futszált is a labdarúgás népszerűsítése mellé, és mindenféleképpen szerettek volna egy komoly bázist kialakítani, így arra gondoltak, hogy az NB1 és az NB2 alatt régiós szinten az országot 6 nagyobb régióra osztva egy úgynevezett régiós bajnokságot indítanak, 3-4 megyéket összevonva, és az ottani csapatoknak szervezni egy úgynevezett régióst, mi köznyelven úgy mondjuk NB3-as bajnokságot, a keleti csoportnak a bajnokság szervezését pedig ránk bízták Szabolcs-Szatmár-Bereg megyére. A sportág népszerűségének jót tett a válogatott szereplése, és az sem mellékes, hogy a nagypályás edzők is egyre szívesebben alkalmaznak futszálos elemeket a tréningeken. Nagyon sok futszalelemet építenek be az edzők a nagypályás csapatok edzéseibe is, tréningeibe is, legyen az a kisebb korosztály is, nem csak a felnőtt. Éppen ezért Magyarországon is megyénkben is egyre népszerűbb. Ugye már 4-5 éve működik a 11-13 és 15-ös tornarendszerű bajnokságunk, és most elindítottuk idén az U17 és az U20 bajnoki rendszerű bajnokságunkat. Novemberben fog majd rajtolni, csütörtöki játéknapokkal tervezünk, és igen, pozitívan lepődtünk meg, hogy elég sok csapat jelentkezett az U20-ba, illetve az U17-ben összesen a két bajnokságban, mintegy 20 egyesület adta be a nevezését, majdnem fele-fele arányban, úgyhogy nagyon bízunk benne, hogy ez is jól fog működni, és bízunk benne, hogy minél több csarnokba és minél több gyermek fogja majd megszeretni és elsajátítani a futszát. A bajnoki meccseket hétfőnként játsszák majd a csapatok. A nyitóforduló párosítása a következő: Deac Nyírkarász, Nagycserkesz, Miskolc, Mádi Nyíregyházi Sportcentrum, Gyulaháza Debreceni Sportiskola, Tarpa Cigánd és Nyírbátor Levelek.